Amennyi ahhoz Tata! Meg az elmét. Két sálat hoztam fiam. Csak az nem tudom. De nem vagyok madár. Ott már voltam. A kipakolás örömei, mi? Ja. Hami. Nagyon örülünk neki, inkább nem lehetne bepakolni véletlenül vissza. Hát de te? De nekem az első randiban ekkora unokám van. Ja. Na jó, van, most már Miért az a legvalóhatok? Nem, üljél, csak nyugodtan csak a pizza, mint nagykorú. Szétvágja kezem ezt. A hosszát. Utána megszólalt azt, hogy hát akkor piculogom. Érted? Szépen nézzél rám. Hogy hallgat a nevére, mi? Hát nem. Nem is öntelt, te megtalálja a nevét. Zsuzsina, fordulj ide. Elvakít a fény. Hallgatod az ember. Te komoly vagy. Ne, te vakítsd el a fény. Ne nézz olyan csúnyán! Várjál! Ez ment el a cinak? Igen. Már ég a lámpa. Most már ég. a szem. Pá. Júj! Te jössz. Én nem küldös. Júj! Most nem küldös. De jó, Mász ki a tetőn! De Laci, nem lehet, hogy ez megy át, mit tudom én, a másik kikötőbe? Ja. Te sirály! Hát, kell indítottam! Azt tudom áldani! Nem menj ide!
Várjál valami. Ezekben a cigit kérdeztem valamit. Az, ami azt az ágyon volt, és hát én tudom fel. Ez nem kell? Ezért tudom visszapítani. Késett. Nem mer ide nézni. Mondom, nem mer ide nézni. Csak kedvet ne felejtsd el.
Szép példányok vagy. Hol vettél virágot, Ági? Ilyet vettem, pillanat. Hogy megmaradt az a köcsög, Kati? Jó. Én is itt vagyok ám. Laci, a vaxit ilyenkor nem kell bekapcsolni. Nem, hát minek? Az magától villan. Kapcsolója? Nem. Ott, el van kapcsolva, nem kell. Tehát ez a kivillan egy zöld fény, ez a vaxit. Igen, most le volt kapcsolva, akkor mégis villan. Na, a műszaki zsenik. Aha, Most megint föl van töltve a Ja, vaxit, én- szerintem most megint villanni fog. így van. De az nem baj. A baj az, hogy megdobott a kicsit. Aranyos. 6000-ért. 6000. Hány filmet csinálhatsz vele? 700-at, utána Nem, eldobod. nem. Mégiscsak. Hol az olyan hely van itt? Na és akkor most lehet ugrani. Én nem megyek a szélére. De! Nem. Pont jól jött ki. Ének. Köszönöm, jó. De szép az a hegyet föl. Ott voltatok föl? Tessék? Ott voltatok föl? Ott volt mama. Azon volt? Azon. Jaj, Erika, gyere. Szélére. Utána tudok. Hegyi. Város, 2-3-szor. Fordulás. Na ezt látom ki. De jó, mert ott Nem. Ismétlés! Ismétlés! Köpöd ki, köp ki! Be a kaktuszágyásba. Tegyél pillanat, az üveget, hogy nézi. Elég. Fordulj meg, Era! És hál' Istennek nem halljuk ezeket. Nem lesz. Én is most elmondtam. Most ki! Nem lesz. Bocsom ki! Hányat raktál bele? Virágot a virágot. Adom viszont benne. Most ki! Nem csak még jó. Köszönöm szépen. Nem csak jó. De hogy jó vagy. Oda is adnak szép. De ha már megkaptad, nem úszod meg! Egy a blödi meghúzom ennek örömére. Jó, vége van! Mit olyan össze? Még egy csapó, még egy csapó! Annyit. Nem kell. Húztak a szekrénybe. Gyilkos elhavalásba. Csicsika, Ne micsika. legyél már fenéges már, de most pakolhatunk. Jó, vége. Kijöhetsz.
remélem. Ja prošli Garštov a tak sme dedikát špívky, pologi už mám sa aerodromiom tiež medzi Liseberg a pošpedeme triadaleta. Álljál föl. Jó? De ez nem akar lejönni. Ez sűn vagy mi a szar? Sűn? Csak egyet ezt is megyünk meg. Tudom. Zsuzsa pecázol? Nem, ki akarja szedni a sűt. Megjöttünk tovább. Csak leültem. Maradj! Én maradok. Nem löksz föl? Mi vagyunk az Istenek. Jó. Papát le kellene egy fényképezni. Mi a tenger istene? Ott van egy sűn, Laci. Nem döglik meg. De megdöglik. De megdöglik, Nincs vízbe, fizika. akkor megdöglik. Csak egy picit, azt A visszarakom. rák, az Isten bassza meg. Utána visszarakom. Ez hangos film. De hát én azt a rákot meg akartam De mutatni neked. hadd vegyem ki azt a sünnel. Nevetkezz. Zsuzsika, nem már száll be, légy szíves. De én meg szeretném nézni, mert én Zsuzsika, nem majd ha 35 fokos lesz a film. Ella. Ella. Hogy tele van szemetek, mint a déli. Még egyszer!
Kerék. Megvan! Két futani, hogy... Elég. Mennyi kicsi haj van. Látod, rövid a bot? Na most mi van? Hosszabb botot kell keresni. Húzhatok fel, mama? Oda néztél, hosszú botot találtak vissza. Hey! Jobban, mint a gyerekek. A fohó a nagy forgász. Igen, az se rossz. Ez két ember kellene. Öcsike, maradj most. Állj ott, szépen. Álljál ott. Arra vigyázzál, hogy csak a vizébe szállodnak ki. Most elviszünk. Nézd meg az, hogy add meg, fogja. Fogd meg! Fogd meg! Merre? Merre már hiába dobod, ő már... Na? Szedd össze őket, Zoli. Azt szedd, amit mozogni. Zoli, mutasd meg, mekkora halad van. Ne arra dob másik Oda nézd, Rafi. Tele van kifejjelapja. Mutasd. Jött a kocsom, akkor már nem él. Én is fogtam ám halad, Kovács. Dobjátok. Mutasd. De meg itt a vérez. Dobjuk vissza. Dobjuk vissza. Én nem dobom vissza, de meghal. Tetszik a család. Honde, papa, honde! Jön meg, honde. Muzsika is lesz. Potya beszálljából, persze, ne röhögj! Egyéb szépen, Ágika, mutasd meg, hogy te is tudsz elni. Ó, tessék! Mama is eszik. Na, Jákob, szépen vissza. Eltetik a kományt. Várjál, puszikat tettem. Hát tettem, tessék? Én pofán mindig betödik. Még majonészt is ledobtál. Nem látták, jó. Mindenki eteti. Meg hogy érzettek a látszik. Öcsike, te is eszel? Öcsi, mutasd meg, hogy eszel? Neked szól? Öcsike. Hani? Nem -e? Nagyon szem. No. Öcsike, meg fogom enni. Vissza? Öcsike. Dori. Vissza? Öcsi, nem látlak. Öcsi, bocs ki ezt a porámat. Öcsike, bocs ki a porámat.
Kettőt jobbra, kettőt balra. Ide, ő zenére van. Egy rakás seggögö. Vigyázz, Katán! Vigyázz, elesni nem szabad. Hát csak a muzsikát kiállj. Vigyázzam, mert a gyerekek nem látszanak a kézbe. De. Tessék, itt a haleledel. Kovács, mi ez, ami ott a hálóban van? Marhatáp. Az te vagy, Kovács. A marhanyag. Vigyázz vele, ne es. Haleledel. Meg akarom nézni, hogy vannak-e a bárban, mert én szomjas vagyok. Osztom nézetedet. Nem? Hát, ha van valami kis. A szélén vagy. Gyere! Nem Gyere! tudtam. Dobd el a vízbe. Vízbe. Bele ne essél! Gyere meg a Tiszta. kerülbe rágom! Tiszta! Kriszti, nézd a pádra. Kérem szépen a kalapot! Kriszti, óvatosan vigyázva, menjél, nehogy bele. Ez csinos! Na gyertek, mert nem tudnak kijönni. Gyereknapnak vége. Várj, Zsuzsa, majd akik. Jaj, most azt hiszem nem bírom kiszedni. Nem, mert az Ági nehezen tudja kiadni. Jaj, de engem ne fújgulj. Oké. Jó van. Nem, te jössz. Kati, köske most a csónakot, hagyj menjen. Oké, Gyere. ugrálj. Ez az. Kérem, Gyere, lépj el, ő lépegesd. Adjad már! Kriszta, gyere hátra. Lépegesen. Lépegesd oda. Azaz. Ne, szórakozzál! Zolika? Ciao! Ciao, thank you. Thank you. Én tengeribe szoktam. Ó, de tengeribe take.
Magánügy. Hol vagy? Mocskos! Mocskos! Én már benne se leszek. Csak a... Miatt kellett elmenni, hallod? Azon megvárni. Azt vettem fel. Már fölvetted, jó van. Ja, dominikajakat nem vettem. Na azokat vesz föl, akik miatt el kellett menni. Légy szíves. Meg össze vagyunk pakolva, hála jó Isten! Megint megyünk tovább! Légy már ki miatt kellett elmenni. Én most nem sírok ki, én teljesen. Én múltkor sétálni, ti nézve jöttünk. Akkor sírtam, de most nem sírok, most örülök neki. Ne történt a berendelés papa. Légy szíves, mert miatt kellett elmenni. Kedves Bakó! Nem akarok. Sosem, mint van magas fordulata. Pedig nem után Fog már meg. Hogy megyek a csá?
Kezdesz már előtt. Nem kell kivenni! Nem, csak simán nyomja meg a gombot! Jó, de nem jó. Én így csinálhatom? Én így csinálj? Csebben, sokan mش نعمل يعني؟ Apa már jó? Biztos. Biztos, jó! Valami... أعتقد من جاي هنا عن الليلة عن كاميرا ما شفتها كاميرا ما حملتها أنت كاميرا تصور Ezt akarta, hogy gyere ide mellém, de mindegy. Tudom, nem közösít velem egy fotóismerem. Az előbb fölvettek egy fotót. Ezt fölvettem az előbb, hogy én másztam. Apa! Nem fogunk tudja csinálni majd fényképet? Ne bántsál. Kapcsolom. Most! Miért lenne nálam? Sosem csak levettünk. Ott hagyta. Szóval akkor nem tudom. Kérdez, hogy ismerem az anuát, ő ismeri. Mondom, akkor is találkozhatunk az almánál, mert annyira nem vagy ismerős. Nekem is van valami. De hát akkor fizetek. Kriszti. 15 nappal ezelőtt. Szia! Több mint fél órát beszélünk. Kriszti, mondjál valamit. Kettő, meg egy. Anya, vidd már mellé! A gyerekek a villanydróton, mi? Neked végéred van, ahogy a tudának, hogy már nem Gyere ide vagy! Nekem jó, ide van! neked öcsém van. Miért van a jövőről? Nem, mondom, az orrnának nővére van, a tudának még már. Maga nem tudja, nekem jó. Értsd! Azért mondom. Kétszi nekem nem. Gatyó! Gatyó!
Itt a vonal. Nézd, üres. Bocságni, emelj már vele, mert így adja bele neki. Itt állunk egymások előre. Hogy fogunk kiderülni? Tudod, majd Kovács megválogatja, hogy hol kell emelni, nem már egyenes úton. Szeret engem. Ne emeljünk. Átadunk. Kocsik mennek. Egy kocsik mennek. Gondolod? Hiszik a piros. Míg a mamka. Friss levegő. Én is akartam lenni, Zsuzsára, csak nem kicsi a csizma. Én is akarok. Megvan, hogy is hívják, hagyjuk. Megvan. Én nem fordíthatom fel felé. Operatőr Kovács Zoltán. Öcsi! Bernél van a kamera, Öcsi! meg van tőle. Öcsi! Hogy? Apu! Tessék. Miért ne? Akkor Pista miért oda csinálhatja? Ja, látom, aha. Megnézzük. Mit? Kikapcsoltad? Hát csak Ott van az... Vigyázz, morogni a macska. Csücsüt csak le, úgy, ahogy engem. Csücsüt csak egy picit. Oda, hát. De mindig csődös, és ebben megszűnik a rabon. Na, ez... Várjál! Nem. Zsuzsikám, betömték a pofádat? A rabot megetettük! Nézd meg! Hol a smasszer? Masszer elbújt! Hol a smasszer? Gyere, Zsuzsika!
Mi van? Nem mondom, azt mondasz, hogy pusson, mert Mondd, hogy puska! Ez gép puska vagy nem ez puska? Mondd,